Ocskai átfordította valahogy tenyeresre, de így is blokkolták a lövést. Német indulhat. Korbás jött vele, de hát 4 fehérvári jutott rájuk. Csak Tokai is rendben van. Palkovics Ocskainak teszi le, gól! Védő botján váltott iránt. Megvan a 4. Ocskai a gól, Palkovicsi az assziszt. Visszakészített lendületből jött Ocska, és ráadásul még a védő botja is beleért. Palko teljesen kiszolgáltatott helyzetbe került. Ha volt is valami elképzelése arról, hogy utána nyúljon valahogy Ocskai lövésének, az meghiúsult. Irányt változtat a korong, és mire ezt lereagálja, addigra már a régen gólban a Pak. Ocskai. Hátra teszi. Palkovics. Jó indítás, Ocskai. Ellövi, gól! A második gólja Ocskainak. Ilyen Ocskai kezd itt szuper pezsgőjére pályázni. Van itt jelentkező bőven. Az utolsó percben tehát Ocskai még megugrik és növeli az előnyt. Kedvencem ez a harmadik harmadbeli 11-0-ás gólkülönbség. 4-4, 1-2. És már ugye abszolút bizonyítékul szolgál ez a zárójátékrész arra, hogy 3-0-nál, amikor már arról beszéltünk, hogy most nagyon komolyan megrodjant az Újpest, hogy ez ténylegesen így történt.